Szevasztok! Rikári vloggal jelentkezem, és körbetekintőzni fogunk. Itt állunk a Aradon, a budapesti vonat mozdonya mellett. Ez a szép, jó nagy teljesítményű román mozdony, és az az ASEA mozdony mellett állunk. De mi most erre a vonatra nem fogunk felszállni, hanem körbetekintőzni fogunk, illetve egy kicsit feelingelünk itt Aradon, a vasútállomás környékén. Elvégre úton vagyunk, és átszállás közben vagyunk. Úgy gondoltam, hogy egy-két dolgot addig, amíg itt átszállunk és várakozunk, addig megörökítek nektek. Egyébként Nagyváradon voltunk az elmúlt napokban, és tovább utazunk Temesváron át Resicára, majd onnan Oravicára, Aninára, ahol a román Semmerinnek mondják, Románia talán legszebb és legkülönlegesebb vasútvonalán fogunk majd utazni, de az majd egy másik videóban lesz. Most tekintsünk körbe. Ugye itt a budapesti vonatnak a mozdonya. Összesen 2 kocsiból áll, és akkor most erre nem fogunk felszállni, hanem szépen kimegyünk az állomásról, kicsit megnézzük az utascsarnokot, és majd villamosokat is szeretnék felvenni itt az állomáson. Hol van a kijárat? Itt van a kijárat. Közben egy ilyen emléktábla is található itt. Ugye a vasútvonal megnyitásának az emlékére 1858-ban érte el Aradot a vasút, ugye Budapest, Szolnok, Lökösháza irányából. Hát nem ma volt ez sem, tulajdonképpen akkor ért Aradra is a vasút, mint amikor Nagyváradra. Ugye a nagyváradi állomásról már láthattatok körbetekintőt. És akkor kicsit nézzünk be az utascsarnokba. Egyébként Pap Ferenc az egyik legnevesebb magyar vasútépítész tervezte az állomást. Néhány éve, azt hiszem 2015-ben készült el a felújítása. Itt ilyen, hát ez valamilyen olimpiai ilyen installáció vagy dombormű. Ezek valószínűleg nem az építés korabeliek. Kicsit ez az ezüstös szín, ez kicsit ilyen furcsa, de hát ez van. Az érkező vonatoknak a listája található, ott a 4. sorban van az IR-73-as, Budapest keletiből érkezik, és Temesváron át Bukarestbe fog közlekedni. Mi ezzel fogunk majd tovább utazni Temesvárra. Hát most oda az oldalfolyosóba nem megyünk be, egyébként itt ezzel a lifttel, vagy ezzel a nagy mozgó lépcsőn lehet fölmenni az átjáróba, és ott lehet a többi vágányhoz átmenni. Hát én itt előszeretettel használom a liftet, mert a mozgó lépcső az ezen a nagy nyitott, hogy hívják, én ugye egy kicsit tériszonyos vagyok, és azzal nem szeretek utazni ilyen magasságban, bár ugye a liftben sincs nagy köszönet, mert ugye üveg a liftába megy, úgyhogy annyira nem nagy történet. Hát nem tudom, hogy ez, gyanítom, hogy ez későbbi ezek a szobrok, vagy hát ilyen domborművek, ott ugye a hajózásra utal, mintha ott katonák lennének, a harmadikat azt nem látom. Na de itt elég rossz az akusztika, úgyhogy haladjunk ki az épületből, és nézzük meg a homlokzatot, mert az eléggé látványos. Itt ugye az aradi állomásról kimegyünk, akkor tulajdonképpen ilyen kockaházakat látunk, ilyen beton épületeket, kisebbeket, nagyobbakat. Mindjárt meg fogjuk a gőzöst is tekinteni. Ha itt útközben sört szeretnétek venni, akkor ott bal oldalt a sarokban van a resti, ott tudtok sört venni, az állomás épületben sehol nincs sörlelőhely. Ezt legutóbbi átszállásnál megtapasztaltuk. Úgyhogy ezt ajánlom figyelmébe Zsoltnak, hogy jegyezze meg, hogy biztos, hogy abba a sarki helyiségbe mentünk be. Nézzétek meg, hogy milyen impozáns itt a fő hajója a
főszárnya, a központi szárnya az állomásépületnek. Hát Pfaff Ferenctől megszoktuk ezeket az igényesen díszített ilyen klinkertéglás épületeket. Hát ez is ugye Pfaff Ferenc műve. Kicsit ellenfényes a történet, úgyhogy nagyon nem is időzöm el ezen a dolgon. De hát akkor menjünk, nézzük meg a gőzöst is. 131-es sorozatú gőzmozdony, itt a környékbeli vicinálisokon közlekedtek ilyenek. Ugye Arad egy nagyon nagy csomópont, és régen még nagyobb volt, még több irányba ágaztak el vasutak. Ugye Budapest felé, Kolozsvár, Bukarest felé, illetve Temesvár vagy éppen Nagyvárad felé lehet fővonalakon közlekedni, de több mellékvonal is indul ki innen. Továbbá régen még több indult, ugye az Arad-Csanádi Egyesített Vasutak vonalai a teljes környéket behálózták. És tulajdonképpen ezeken a kis vicinális mellékvonalakon közlekedett ez a gőzös. Egyébként erről már egyszer egy kurta vlogot vettem fel, talán a tavalyi temesvári utam kapcsán. Nézzétek meg, ilyen kis háromcsatlós, a napokban ilyesmit videóztunk ugye Püspökladányban is, csak hát az egy MÁV gép volt, ugye egy mávag gyárban készült, a későbbi Ganz-mávagban készült gép volt. Ez pedig valamelyik romániai mozdonygyárban készült, már nem emlékszem, pedig múltkor megnéztem. Már nem emlékszem, hogy hol, az is lehet, hogy Resicai. Ezt mindjárt körbe fogjuk járni. Ugye ebből a sorozatból ez a 001-es, tehát elméletileg az első példányról beszélünk. Hát nézzünk meg egy pár dolgot. Volum de apa. Látjátok, milyen jól tudok románul? Azt jelenti, hogy a víznek a mennyisége, amit bele lehetett tölteni, az 6,2 köbméter. Akkor nézzük meg, hogy mit ír itt a mozdonyról ezek a kis táblák. Ugye Csefere, a román államvasutak üzemeltetésében működött. Depoul Arad, azaz ARD, ugye az Aradnak a rövidítése. Aradi mozdony volt, 65 km/h-val tudott közlekedni, és hát gyári táblát nem látok róla, úgyhogy majd a leírásba beírom, hogy milyen gyártmányú mozdony volt, mert a legutóbbi videóban utána néztem, most ezt bevallom őszintén, hogy nem tettem meg, mert tényleg ez csak egy ilyen kis átszállós vlog. A legutóbbi videónál utána néztem, úgyhogy megvan róla az anyag, de nem emlékszem rá. Itt még egy ilyen kis táblát látunk. Carbuni, Patru, köbméter. A köbmétert nem tudom románul. 4 köbméter szén fér bele ide a kis puttonyba. Hát ugye az ilyen kis mellékvonali gépek, azok ilyen kis puttonyosok voltak, nem szerkocsisok, mint a nagyok, a fővonaliak. Na és hát akkor átmegyünk majd mindjárt oda szembe. Itt most úgyis a szélzaj szeretne bezavarni. Átmegyünk majd mindjárt oda szembe, és néhány villamost is föl szeretnék nektek venni, mert egész változatos villamos kocsi állomány van itt Aradon. Kezdjük is akkor a villamos videózást mindjárt egy ilyen düvag villamossal. Sok Németországból és Ausztriából származó villamos közlekedik itt Aradon. Hát most melyik azt nem tudom, de Innsbruckból, Stuttgartból és különböző városokból érkeztek ide villamosok, és vannak tátrák is, illetve majd fogunk látni helyben Aradon gyártott Astra villamost is. Most éppen egy tátrát látunk érkezni. Nagyon sokszínű itt a járműállomány, úgyhogy ha itt változatos villamosokat szeretnétek videózni, érdemes Aradra ellátogatni. Tulajdonképpen Budapestről kb. Talán 3 óra alatt ide lehet érni, úgyhogy nem egy nagy távolság, ha reggeli vonattal elindultok, akkor egy nap alatt oda-vissza megjárható. Vegyük is mindjárt az Astra Imperio villamost. Nagyváradon is járnak ilyenek, azok ugye nagyváradi flotta színben. Itt Aradon
zöld színűek. Nem tudom, hogy pontosan ugyanaz a típus-e, de minden esetre itt az Aradi Astra gyárban készülnek ezek. Láthatjuk azt a holdfényjelzőt, ami nem holdfényjelző, hanem pirosan és zölden mutatja a holdfényjelzőhöz hasonló jelzési képeket. Itt távozik a villamos az állomás előtti megállóból. És mivel állomás előtti megálló, ezért Gara a megállóhely neve, ugye a Gara románul vasútállomást vagy pályaudvart jelent. Most éppen kiürült itt a villamos megálló, de akkor innen távolabbról is tekintsünk rá egy kicsit az állomásra. Sajnos ellenfény van, ez kicsit később, délután lehetne jobban innen videózni és lefotózni. Ugye jobbak lennének a fények, de hát akkor mi már úton leszünk Temesvár, majd Resica felé. És nem gondozatlan a terület, ez szándékosan vannak itt a vadvirágok meghagyva. Itt a tábla tanúskodik róla, hogy bizony itt is mélegelőről beszélhetünk, amiből ugye Magyarországon, Budapesten annak idején politikai ügyet csináltak, ugye a mélegelők létesítéséből, és akkor itt erős ellenfényben a következő Impérió villamos érkezik. Érdekes, hogy a pályaszám, így mint a rendszám a buszokon meg a közúti járműveken fel van matricázva az elejére. Közben ellenirányból is érkezett egy szerelvény. Látjátok? Hát tulajdonképpen nem is matrica, hanem tábla. Rendszám táblája van a villamosoknak, vagyis hát inkább pályaszám táblának mondanám. Ez itt Romániában általános, lehet, hogy hatósági előírás. Jön egy újabb Impérió kocsi, de ez most ezúttal nem zöld, hanem piros. Piros-fehér, tök jól néz ki. Ha vált a gyalogos lámpa, akkor gondolom, hogy a villamos tovább fog közlekedni. Ugye a nem holdfény jelző adni fog neki szabadot. Úgy látszik, ez lassan történik meg, vagy lehet, hogy az utasforgalom miatt még egy lámpaváltást kivár. Ilyen kis kétrészes, csuklós, alacsonypadlós villamosok, elég tetszetősek. És akkor egy háromrészes csuklós gyuvakkocsi. Az eredetét nem tudom megmondani, de amint láthatjátok, tényleg jó változatos itt az aradi villamos flotta. Azt írja egy cikk, hogy állítólag ilyen beosztott gépes rendszer van, és ezért nagyon sok villamos kell a Fordák teljesítéséhez, hiszen ugye az egyes dolgozókhoz, vagy talán párosokhoz délelőttös, délutános tartozhat egy-egy kocsi, és így ebben az esetben ugye több járműre van szükség, hiszen ha ezeket az embereket helyettesíteni kell, akkor a villamost is helyettesítik. Nem tudom, hogy például a napi pihenőt hogy oldják meg, lehet, hogy azt is félreállással, nem leváltással, mint nálunk. Egyébként érdekesség, hogy itt Aradon van egy olyan villamosvonal is, ami kimegy Aradról és egészen Gyorokig, tehát egy másik településre közlekedik, tulajdonképpen ilyen hévlé jelleggel, és ez egy nagyon érdekes vonal. Most nem tudjuk beutazni, de majd ha legközelebb jövünk Aradra, akkor be fogjuk utazni. 1906-ban adták át a vonalat, amúgy párhuzamosan halad a Kolozsvár felé vezető
fővonallal, de ellentétben a nagyvasúttal ugye bemegy a településekre és a főutcákon megy keresztül. Hát sokáig Ganz motorkocsik közlekedtek itt, egyébként ugye, mint mondtam, 1906-ban adták át a vonalat, de 1913-ra már villamosították is, tehát nagyon rövid ideig volt csak rajta gőzüzem, és akkor nagyon szép, gyönyörű Ganz kocsik készültek a vonalra, amik egész sokáig, talán a 80-as évekig, nem tudom pontosan, közlekedtek. Egyébként egy szerelvény fel is van újítva, hát egyes rendezvények alkalmával tekinthető meg, illetve nagy ritkán nosztalgia vonatként is közlekedik, de hát azt nehéz kifogni, de majd egyszer megpróbálok informálódni róla, és talán lehetne vele utazni, meg videózni. Minden esetre most sima, rendes villamoskocsik járnak ezen a vonalon. A végállomásán egyébként érdekesség, hogy hurokvágányban fordulnak a villamosok, nem pedig, deltavágányon, tehát tolatással fordulnak a villamosok, nem pedig hurokvágányon, mint az ilyen egyirányú vonalas városokban szokás. Ugye Romániában az egyirányú kocsikra a divatok és a hurokvágányos fordulás, nincs ez másképp Aradon sem. És egyébként érdekessége annak a gyoroki vonalnak, hogy Romániában sokáig az volt az egyetlen villamosított vasútvonal egészen 1965-ig, és a mai napig az egyetlen villamosított keskeny nyomkövű vonal, hiszen itt az aradi hálózat és a gyoroki hév is tulajdonképpen 1 méteres, 1000 mm-es nyomtávú. Mögöttem megnézitek a vágányokat, akkor láthatjátok, hogy keskenyebb a nyomtáv, mint otthon. Nos, hát ennyi volt ez a kis röpke átszállásos vlog, remélem, hogy tetszett. Itt többféle villamost is fölvettünk, illetve a gőzöst, és körültekintettünk egy pillanatra a vasútállomáson, Aradon.
Ha tehetitek, látogassatok el Aradra, érdemes, én is fogok majd még jönni. Most viszont a vonatindulás előtt még valamilyen étel-vételezésre sort kell keríteni, úgyhogy köszönöm a figyelmet, köszönöm a támogatásokat, akik PET palackot váltottak vissza nekem, köszönöm a csatornatagoknak, akik csatlakoztak és akik kitartanak a csatorna mellett, és köszönöm annak is, aki azzal támogatja a csatornát, hogy nem adblockerrel nézi a videókat, ez is egy fontos támogatási módszer, úgyhogy még egyszer mindenkinek köszönöm, dobjátok a lájkot, hogyha tetszett, és írjátok meg a véleményeteket, illetve ha bármi kiegészítésetek van az elhangzottakhoz, várom a komment szekcióban. Sziasztok! Tschüss!